alszobában. Az a kérdés, hogy amikor Mohamed Salah visszatette a labdát, akkor le sem volt-e. Brooks jelzi, hogy türelem, vizsgálják a dolgot. Csak ez a kérdés. Wataru Endo eddig egyetlen percet sem játszott az FA kupában, az első meccsé mindjárt eredményes is lehet. Az a kérdés, hogy mire jutnak a alszobában Tim Robinsonék. Na itt a passz pillanata. Ezek szerint le sem volt Salah, úgyhogy megúszza a Manchester United. Nem sokon múl, de előre dőlt egy kicsit Mohamed Salah, így aztán nem érvényes a gól.